Gyakran mondják, hogy mindannyiunk élete egy könyv, sőt, több könyv. Mégis a legtöbben úgy éljük az életünket, hogy nem olvassuk életünk könyvének fejezeteit, pedig mennyi mindent tanulhatunk belőle arról, hogy mit csináltunk jól, és mit rontottunk el eddig. Erre az önreflexióra mindenkinek szüksége van időnként. A rohanó életben, a stresszes munkakörnyezetben, a magánélet meg annyi kihívása közepette, ritkán veszünk egy mély lélegzetet, hol tartok most, merre menjek tovább. Ez a könyv egy olyan különleges utazásra, önismereti beszélgetésre invitál, amely arra világít rá, hogy mennyi mindent elértél már az életedben, és még mennyi lehetőség áll előtted. Ebből a könyvből garantáltan csak egy van. Ez a te életed könyve.